Ég a ház is. Na jó, nem. Na hova lett? Hova tűnt? Olyan csupasz lett a fal. Nézd már. Ott sincs semmi. Nézd már. Nézd már, semmi nincs itt. Amúgy igen, macskalmat próbáltunk régen Bocihoz. De nem jött be. Van ez, van Boci. És így ennyi. Semmi nincs. Nem sokára festés lesz holnap. Mint az, Boci, nagyon örülsz neki, mert te matoxot fogsz enni. Nem tudom mi az, de biztos jó. Ugye ott volt régen egy kis szekrényecskén, ott volt a vízipipa, meg ezek. Szóval le kell fedni, mert homokszínű lesz maga a fal. És hát nem akarom leszedni, ha már egyszer fölraktam. Amúgy nagyon szépen le lehet szedni majd. Szóval nem hagy nyomot. Csak ugye nem akarjuk most azért leszedni, hogy utána a homokszínre megint fölrakjuk. Úgyhogy ezt szerintem ezt így le fogjuk fóliázni. És akkor lesz egy ilyen kis kocka, ami fehér lesz szerintem. Vagy nem tudom. Mert szerintem, ha elkezdenénk ezt így lefesteni, így ahogy van, akkor az nem lenne úgy jó, mert lehet, hogy megragad rajta a festék, nem tudom. De az lenne a legjobb, hogy le lehetne festeni, csak úgy simán rá, ez kész. Ez egyetlen gond. A festékek is itt vannak. Az lámpabúra, az majd nem lesz. Úgyhogy az a vicces, hogy most, hogy nincs ennyi dolog. Csak egy ágy, meg gép, ugye? Meg Boci. Szóval ahhoz képest, hogy csak ennyi dolog van kint. Igen, ott van kint amúgy ami itt volt. De szóval ahhoz képest, hogy nincsenek bútorok, olyan tisztasági érzetem van, vagy nem tudom. Sokkal jobban érzem magam, hogy csak egy ágy van, meg egy gép, meg Boci, mint rendesen be lenne rendezve, meg szőnyeg, meg ott a másik gép, meg minden, meg súlyzó, meg mit tudom én. Ott van az 5.1-esemnek a 3 része, és kábelbarát. Hát holnap nem tudom, hogy fogok gépezni, mert ugye itt van a router is, itt van minden. Szóval nincs wifi a gépbe. Úgy átviszem a másik szobába addig. Mindegy, majd megoldjuk. Na, tegnap ugye csináltam az AMV-t. Mi az? Még kicsit szétszól vagyok. Most nem gondoltam volna, hogy elkezdek videózni. Na szóval tegnap elkezdtem az AMV-t. És nem is elkezdtem, hanem be is fejeztem. 6,5 óra volt. Már nagyon régóta szerettem volna. Végén már nagyon fáradt voltam, mármint úgy lefáradtam. Mert ugye akartam sok ötletet belevinni, meg design részében is. Szóval meg volt 4,5 óra alatt az összes vágás, az összes jelenet. És plusz 3,5 óra volt az, hogy megcsinálni a feliratokat. Szépen animáció, meg minden. Próbáltam minden részletbe valami kis egyedi dolgot belerakni. És hát jó, tudom, hogy ezt tegnap este osztottam meg, szóval még délután biztos, hogy lesznek még megtekintések. Úgyhogy... Köszönöm. Úgyhogy várom visszajelzéseket, de úgy látszik nagyon tetszett nektek, de nekem is. Köszönöm. Na, úgyhogy ez van. Nem tudom. Úgy terveztem, hogy heti egyszer lesz live. De lehet, hogy 2 hetente, nem akarok sűrűbben. Arra is gondoltam, hogy akkor csinálnék egyszer egy olyan live-ot, ahol, mit tudom én, lehet, hogy így megcsinálnám csinálnék egy AMV-t így élőbe. Hogyha gondoljátok, csak még meg kell terveznem, ugye.
Milyen, sőt, még akár az is lehetne, hogy mit tudom én kommentekbe. Jó, de mondjuk ott nagyon sok ember lenne kommentben. Hogy mit tudom én e-mailen írnátok ötleteket, hogy milyen vizuális dizájnt rakjak neki, vagy ez mi. Ugye folyamatosan tanulja lesztek minden vágásnak, hogy csinálom, mit csinálok. Így amikor játszom újra a részeket, akkor is látjátok, hogy ez hogy lenne jobb, vagy ez hogy lenne rosszabb. Úgyhogy kicsit megfáztam, mert nem tudom. A izé még mindig nem múlt el ott az a forgács. Abban még mindig alig van. Igen, most a régit vettem, mert a nagy kamera véletlen másik szobában maradt. De mindegy. Protect my honor. De ez egy ilyen gyors helyzetjelentőcske volt. Majd még lehet, hogy még ma valamit csinálok. Úgyhogy addig is jók legyetek. Folyik az orrom, úgyhogy megyek is. Sziasztok!